Totalcar erőmérő következő autója, ez az Audi A4-es, az 1.8-as 20 szelepes motorral. Több okból is kíváncsi vagyok rá, én személy szerint, mert amikor újak voltak ezek a motorok, már akkor volt egy olyan érzésem, hogy ezek nem igazán tudják a 125 lóerőt. Valahogy olyan nyomatékszegénynek tűnik alul, de felül sem igazán nyújtja azt, amit 125 lóerőtől elvárna az ember. Viszont már nehéz ezeket jól értékelni, mert viszonylag régi modellek, sokat futottak, ellentétben ezzel, amiben csak 143 000 kilométer van, igazolhatóan, szervizkönyvvel, és ha valami, akkor ennek 140 000 kilométeres korában kellene tudni még ezt a teljesítményét. Most meg fogjuk nézni, hogy tényleg mennyi az annyi, meg van a 125 lóerő, vagy tényleg látjuk a görbén, hogy alul kicsit kevés. Meg fogjuk tudni most mérés után. Az autó 2019. januárjában óta van nálunk. Igazából kellett egy olyan autó, ami kombi, benzines, hogy később gázosítható legyen, mint ez is, hogy költséghatékonyan lehessen használni. Viszonylag erős, és igazából, hogy ne rohadjon és minél megbízhatóbb legyen, és ebből találtunk egy olyan példányt, ami jónak tűnt. Mondtad, hogy gázosítva van, mi benzinnel fogjuk mérni, mert úgy tudjuk összehasonlítani, tehát ez a lényeg. Ugye az most már egy év, hogy nálatok van, elégedettek vagytok vele? Teljes mértékben, fogyasztása is nem túl sok, ilyen 10,5 liter körülbelül városba. Gázból, benzinből 1 literrel kevesebb. Igazából különösebb problémái nem voltak, apróságok, amik így a korral járnak. És te mit gondolsz a teljesítményéről? Hát nem tudom, hogy mire számítsak. Igazából, hogyha szerintem ilyen 115 lóerő vagy afölött leszünk, akkor már én elégedett vagyok. Na, akkor te kevéssel beéred, mert én azt mondom, hogy igen, 115 lesz körülbelül, de semmiképpen nem lesz 120 fölött. Én ezt gondolom, aztán majd meglátjuk. Kiderül. Most kiderül, így, hogy mondom. A Car Vertical mintajelentésében ezúttal egy második generációs 2012-es Audi A4 Avant szerepel. Az autó Belgiumban kezdte pályafutását, 2013-ban Litvániába került, majd a következő évben, illetve 2017-ben keletkeztek rajta kisebb sérülések, és időközben többször megbukott a műszaki vizsgán is. A szolgáltatással az alvásszem megadását követően ellenőrizhetsz bármilyen használt autót, a lekérdezés árából pedig 20% kedvezmény jár, ha a videó alatt található linkre kattintasz. Megvolt az Audi mérése az 1.8-as 20 szelepes motornak, és nagyon jó alkalom, hogy megmondtamozhassak, mert én megmondtam, hogy nem lesz meg a 125 lóerő. Én annak idején vezettem ilyen motoros autókat újkorúban is, már ott is arról beszéltünk mindig, hogy igazán ez valahogy elrejtőzik ez a 125 lóerő, és most egy viszonylag kevés kilométert futottat megmértünk, és 112 lóerő, rendesen elforgott, tehát nem arról van szó, hogy le van kormolódva, vagy bármi miatt el van lustulva. Talán sovány vigasz, hogy a görbék viszont szépek, tehát szépen kilapul, viszonylag nagy fordulatszám tartományban a maximális teljesítmény közelében van, ami sajnos nem 125 lóerő, csak 112, viszont a nyomaték görbe meg majdnem mintha vonalzóval rajzolták volna, szépen 2002-nél már felmegy, és végigmegy, itt kezd el a végén esni nyilván, amikor már maximális fordulat közelében jár a motor. Csalódott vagy? Egy nagyon kicsit, de annyira nem, igazából 115-et mondtam, ahhoz képest 3 lóerő mínusz. Az autó ettől még teljesen jól használható, így minden napokban, szóval nem feltűnő. Persze lehet látni itt egyébként a nyomaték görbén, hogy az ott van, tehát ami van, az van alul kis fordulaton is, de a 125 lóerő nincs meg. Minden esetre köszönjük szépen, hogy elhoztad. A Totalcar erőmérő következő autója, ez az igazán ritka és különleges modell, pláne itt Magyarországon, TVR Chimera, egy klasszikus V8-as motorral, egy alig 1 tonnás karosszériába, de vajon tudja-e a gyári 225 lóerőt, mennyi maradt ennyi év után? Nagyon kíváncsiak vagyunk rá.
eleve egy különleges autó, egy különleges motorral. Mi már nagyon várjuk, ha ti is várjátok, iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, mert még ezen kívül is sok érdekes autó jön.